Ez a régi Sanghaj divatos bérháza, amelyben sok híresség lakott. Mára már a város egyik látványosságává, ikonikus épületévé vált. Európai stílusa és óceánjáróra hasonlító alakja, számos fiatalt csábít ide fotózni és szelfizni. Ez a Wukang bérház, a régi dolgokat fotózók kedvenc helye. A bérházat Hugyec László, az elmúlt évszázad elején Sanghajba bevándorolt, ismert magyar-szlovák építészmérnök tervezte. Az eredeti neve Normandi bérház, 8 szintes, több mint 150 család lakik most is benne. A bérház északi oldalára kétfél liktofot terveztek, így javítva a környező szobák természetes fényellátását. A különleges pilléres folyosón keresztül be lehet jutni a bérház földszinti halljába. A régi patinás liftek embereket szállítanak fel és le, mintha visszafordult volna az idő. 1994-ben a Wukang bérházat felvették Sanghaj kiváló történelmi építményei közé. A bérházat 1920-ban építették. 10 évenként generál karbantartáson esik át, amelyek során megőrizzük az épület eredeti képét, ugyanis a lakók is igénylik, hogy a régi berendezések megmaradjanak. A régi bérház eredeti arculatát meg kell őrizni. Csak a konyhát és a fürdőszobát alakítottuk át a korszerű szabványoknak megfelelően. Más nem cseréltem ki, például ezt a színes ablakot sem. Azt mondják, hogy ez a krizantém mintás üvegablak nagyon drága. Alkonyatkor felkapcsolják a folyosók lámpáit, és akkor itt minden a 100 évvel ezelőtti Sanghajhoz hasonlít.